Dr. Skribanek Zoltán, a 8-as számú választókerület képviselője. 1966-ban Bácsamáson született, ahol 18 éves koráig élt. Szegeden végezte el az Orvostudományi Egyetemet. 1990-től 2007-ig a Kiskunhalasi Semmelweis Kórház kardiológiai osztályán dolgozott adjunktusként. Jelenleg háziorvosi munkát lát el. Felnőttek és gyermekek gyógykezelésével egyaránt foglalkozik. 2008 óta a Fidesz Kiskunhalasi szervezetének elnöke. A 2010-es önkormányzati választáson a 8-as számú egyéni választókörzetben szerzett mandátumot. A képviselői testületben a Fidesz-KDNP frakciójának vezetője. Képviselői és frakcióvezetői munkájában is a konzervatív értékalapú, egymás kölcsönös tiszteletén nyugvó, a partnerekkel történő együttműködő vonalat képviselte. Jövőbeni képviselői munkájának homlokterében körzete mindennapjainak jobb átétele áll, tágabb értelemben Kiskunhalas térségi központi szerepének megerősítésében, további infrastrukturális fejlesztések bővítésében érdekelt.